Sziasztok, Sári vagyok. És amint kértétek, ugye, mindegy, kérdeztétek, hogy, bocsánat, most nem lépünk a Facebookba, hogy amiket csináltam, ugye ilyen, hát nem névre szólókat, hanem így kérésre, hogy elküldtétek a karaktereteknek a nevét, és én megcsináltam. Hogy ugye azt, hogy csináltam. Szóval, beírjuk, hogy de amúgy ezt majd linkelni fogom, hogy anime avatar kreator Devinart. Én ezt írtam be. És itt a második, csak hogy az ajtó, vagy a szél az ajtómat ne jegyetek meg. Itt a másodikra megyünk, de ez majd benne lesz a leírásban. Tegyük fel, én most megcsinálom a karakteremet. Ha betölti. Úgy igen, itt le lehet tölteni, hát úgy tölti le, hogy megnyitja egy külön ablakban, szóval így, igen. Térjünk a startra. És akkor megkapjuk ezt a felületet. Itt a csínnél, itt változtatjuk az állát. Én ugye ilyet szoktam. Ez a csíknél itt ezt lehet válogatni, de én nem szoktam használni. Mouth száját változtatja, van itt ilyen csicsás rúzs, mindegy. Van egy ilyen nagyon fú de száj, meg ilyen is. Szóval így van ilyen kis vámpírfog. Én ezt szoktam használni, ugye. A nose-nál ugye lehet változtatni az orrot. Na most én ugye ezt szoktam. Eyebrows, az a szemöldök. De szerintem én hagyom a normálba, csak így. Na. Forehead, az itt a fejére rak egy ilyen pöttyöt, ilyen többszínű pöttyöt. Hagyjál már. Cheeks, az nem tudom mi. Ja. Ilyenek, gondolom, ti nem akartok ilyet rárakni, gondolom. Blush, vagy blush. Ez az elpirulás. Vagy valamilyen bőr cucmó, de én ezt szoktam. Glasses, az a szemüvegek. Emoticons, csak annyi, hogy könnyezik, szóval mask, hát ugye a mask, iris. Itt a szemformát lehet változtatni, ezt majd ti kísérletezitek, én nem fogom. Color, a szemszínét lehet változtatni. Még van egy ilyen különleges, azt hiszem 3 fajta van. Ilyen, meg ilyen, vagy 4. Mivel nekem ugye vörös a szemem, ezért arra megyünk rá. Shadow, milyen árnyéka legyen. Ugye látjátok ott a körvonalban, hogy ilyen is, ilyen 3 vonalas, vagy ilyen tök horrorosat is ki lehet hozni. Normált választom. Pupilla. Micsoda horrorisztika, amit kérem szépen. Na, maradjunk a normálnál, nem megyünk át itt hiper-szuper vámpírba. És ennél a highlights-nál, hogy ez a fehér pötty az hol legyen. Jaj, de cuki! Bocsi. Tényleg itt lehet cuki dolgokat kihozni. Top eyelid, ez a szem, hát mintha ki lennél spirálozva. Small wings, hát kicsi szárnyak, úgymond magyarul fordítva, de az a baj, hogy nincsen bukott angyalos szárny, szóval. Itt lehet ezt a ruhát változtatni, és ha rámegyünk erre az egyre, akkor kapunk egy vonalat. Outfit 2, van ugye alapból ez, rárakjuk az egyet ilyen, 2-est itt. Mi ez a teens? Csörg a telefon, nem érdekel. Na, ennél a teensnél meg így ki lehet egészíteni a ruhát, lehet ilyen. Ez a fekete kivételesen tetszik nekem. De szerintem várjunk. Szerintem ezt a kis újat nem lehet valahogy így kivenni. Nem? De. És akkor mit veszünk le az outfit 2-t? Ha le lehet. Ugye le lehet. Ja, most én ilyen kis... Hát nem lehet levenni. Jó. Oké, ez most... Megoldjuk. Nyugalom. Mi mindent megoldunk. Outfit
Jó, mindegy, nem érdekel. No. Igen, sok kísérletezés kell ahhoz, hogy megértsük. Na, így mehetünk. Kellemes. Azt meg átváltjuk feketére, mert igen, ilyen fekete mániás vagyok. Meg nem kell. Bocsi. Bocsánat, hogy ideges vagyok, de... Jó, ez se kell. Bocsánat, hogy itt mindent félre kattintok, de... Jó, most már tudom. Na, így. Ez a Style 1, ez a fufrut tudjuk itt változtatni. Itt színekben, de én a 7-es szoktam, mert az jön be. Nálam nem kell változtatni színt, de ti nyugodtan változtathattok. Csak pár kattintás. Na jó, kezdtem meg itt. Csak hogyha véletlenül elkattintotok, akkor előről kell kezdenetek sajnálatos módon. Pull it back, ez ilyen coffot csinál. Short, ilyen, és van a hosszú haj. Na, milyen kis helyes lina lett. Ez a bow 1, ez csinál szerintem egy ízléstelen masnit, vagy hát nem ízléstelen, csak nekem olyan, hogy ezt a hajba is lehet rakni? Na, szerintem csak a nyakba, jól van? Jó, akkor tudtok csinálni masnit is. Most akkor tegyünk bele egy kis sötétkéket. Jó, én is most jövök rá. Nagyon jó. Mondom, sötétkék. Jó van. És itt lehet nagyítani, meg kicsinyíteni. Most kicsinyítek egy kicsikét. Ilyen kis helyes. Itt hogy solid, ilyen színes háttér. Stars, csillagok. Lehet. Gradations, az meg nem tudom, hogy ilyen fehérebb lesz, vagy nem tudom. Ez a censes, igen, nem kellenek a csillagok, mondom, nem kellenek a csillagok. Itt is vannak csillagok, amúgy szóval nem kell. A cencesnél 3 fajta van a tengerpart, van az erdő, és van ez a jégvarázsos háttér. Na, én ezt szoktam. Szóval, hogyan mentsük el? Hogyha Windows 7-etek van, vagy itt a csajszín nem írja, hogy hogyan lehet elmenteni? Nem. Szóval, hogyha Windows 7-etek van, akkor rámentek itt a képmetszőre, új, és itt először nektek, hogy kikeresitek a képmetszőt, és megnyitjátok itt. Újként először szabadkézi alakzatot ad ki, de nektek téglalap alakú metszet kell. Jó. Kiválasztjuk téglalap alakú metszetet. Na, mondom. Kiválasztjuk a téglalap alakú megfogod itt, hogy benne legyen az egész kép, és kivágod. Viszont, hogyha nem Windows 7-ed van, akkor print screen. Megmutatom nektek a print screen gombot. Szóval a billentyűzeteteken meg kell nyomni a print screen-t, ezt a gombot, vagy úgy van nektek rövidítő ez a PLTSCR, így. Ha viszont nektek nem rövidítve van, mondjuk így néz ki, hogy print screen, rá van írva, hogy print screen, ups, itt, ezt meg kell nyomnátok. Nyomnátok, jó. Szóval itt is láthatjátok, hogy az F12 mellett van ez a gomb. Jó, oké. Megnyomjátok a print screen-t. Oké. Ha megnyomtátok, akkor akkor megnyitjátok a Paint-et, ami jó esetben mindenkinek alapból rajta van a számítógépén. Jó. Rámentek a beillesztésre. Jó. Oké. Itt megvan a kép. Jó. Rámentek, hogy körülvágás. Így. És itt megint megnézitek, hogy benne legyen a csajszi a képben. Így. Kijelölitek, hogy benne legyen. Így. Oké. Ha ez megvan, akkor felviszitek ide a szélére. Úgyhogy ez egész látszódjon. Jó. Azt ne nézzétek. Így.
és ide húzzátok. Így ni. Tadám! Tudom, egy kicsit macerás munka, de legalább megvan. Vagy a másik eset. Ha van fotoszképetek, akkor megnyitjátok a fotoszképet. Rámentek, hogy szerkesztő, menü, képbeillesztése a vágólapról. Oké. Képvágása, szabad kijelölés, megint megkeresitek, hogy ahonnan kijelölitek. Így, kijelölitek. És képvágása. Ez egyszerű mond, mint a Paint-tel, de Paint az mindenkinek van a gépén. És akkor elmentitek, megmutatom mind a két modell. Mentés másként, asztal, mondjuk elmenti úgy alapból, hogy Cats. Oké. Jó. Most a Paint-tel is elmentem. Ja, nem fájlbeillesztés. Kiixelitek, és akkor mentés, és akkor elmentitek. Ahogy akarjátok. És tadám, készen van. Van még a másik mód, ugye, hogy szoktam, hogy valakinek mondjuk ilyen tájfutós ruhája van, na azt Paint toolszájjal szoktam átrajzolni, egy rajzoló programmal, de meg lehet mondjuk Paint-tel is csinálni. Na, én Sári voltam, és remélem, hogy segítettem. Ha bármi kérdésetek van, vagy bármi, nem. Szerintem mindent elmondtam. Ehhez az oldalhoz lesz egy link. Na, én Sári voltam, és akkor sziasztok!